Hello, szervusztok és szép jó reggelt! Kellemes csütörtököt kívánok minden kedves embernek, egyénnek, akárkinek. Folytatjuk a Mass Effect-et, illetőleg a harmadik részét annak. Ugye kedden elkezdtük a trilógia záró részét, és az intrót nagyjából le is daráltuk. És ott hagytuk abba, hogy kinyírt nekünk végre a Galaxy Map. Úgyhogy a mai program az, hogy egy kicsit ezzel megismerkedjünk, mert nekem nem volt teljesen tiszta talán, hogy is működik ez. De azt gondolom, hogy talán ma egy picit letisztul, és akkor elképesztő módon indul a legénységgyűjtés, a mellékkontentezés és a készülés arra, hogy meg tudjuk menteni végső soron a galaxist, de minimum az emberi fajt. Ezt majd látjuk, hogy sikerül. Nyilván nagyon az út elején vagyunk még, úgyhogy minden szarrá mehet, még a lényeg az. De hát nincs mese, pörgetni kell. Közben én, amíg indítom, addig azt hiszem egyébként nagyon már más nem kell elmondanom így a mai nap elejére. Illetőleg ez inkább a VOD nézőknek szól. A jó hír az, hogy lassan úgy néz ki, hogy kialakul az, hogy hogyan is lesznek a vodok, meg hogyan nem. Még lehet, hogy egy-két változtatást fogunk eszközölni. Ezt majd megbeszéljük, hogyha úgy alakul. Egyelőre úgy tűnik, hogy ez egészen működőképes, úgyhogy fog így maradni. Látjuk majd. Lesznek olyan dolgok, amik inkább a streamet érintik. Az igazság az, hogy a nagy dilemma most az, hogy maradjon-e a stream 1080p-s, és úgy próbáljuk meg eszközölni ezt a külön VOD, külön stream dolgot, vagy, és ezen kattognak a fogaskerekek, aminek lehet, hogy lesz, aki nem örül, aki adott esetben mondjuk itt nézi élőben, vagy egy kicsit droppolunk a streamnek a minőségén, és így a vodok még jobban tudnak kinézni. Ennek lehetnek előnyei, például az, hogy több embernek elérhető akár itt élőben is, mert ugye az van, hogy amíg te kicsi streamer vagy, addig neked a lényeg az, hogy amit közvetítesz, az abban a minőségben nézhető és pont. Ami azt jelenti, hogy nálam most ez a 1080p 60 fps. Ezzel két probléma van. Az egyik az, hogy nyilván ha valaki a lassabb internettel, mobilról és a többi, akkor nem biztos, hogy tud stabilan bent maradni a streamben, és a Twitch nekünk nem ad lehetőséget arra, hogy ez le legyen kódolva 720p-re, 480p-re és a többi. A másik meg az, hogy bizonyára sok más streameltől is hallottátok már, hogy egy kicsit el van öregedve a Twitchnek az enkódolási rendszere, így a 1080p-s streamek soha nem lesznek túl jó minőségűek, főleg nekünk kicsiknek, mert egész egyszerűen a bitráta nem enged elegendőt. De elfelől még semmi sem biztos, úgyhogy még nem kell pánikba esni, majd látjátok, meg mondom, hogyha ebben változás történik. Minden esetre gondolkozom abban, hogy a streamet egy kicsit lejjebb vesszük minőségben, úgyhogy nyilván még nézhető maradjon, és akkor akinek a nagyon jó minőség kell, az meg el van zavarva a VOD csatornára, hogy ott tudja viszont akkor ott nagyon jó qualityben nézni. No de, most, hogy ez a kis pici kitérő megvolt, én azt mondom, hogy nem húzom tovább az időt, ma még minden a megszokott, tudjátok. Jó felbontás, röcik, és a többi. Úgyhogy menjünk, és toljuk a Mass Effect 3-at.
Na, hát ott is vagyunk, jó napot kívánok. Itt van, a Shepard kinyújtózott, nekem se ártott volna, de ez nem gond. Nem a map kell nekem, egy zsurnát kérek szépen, ahogy szoktuk kezdeni. A priority az... gondolom, az lesz a főküldi. Tekintve, hogy most nincs így szétszedve külön. Rengeteg kódex. Rengeteg kódex. Nyissuk meg ezt a galaxi mapot, és nézzük meg, hogy mi újság van itt. Plot must relay jump. Aha. Na most az rémlik, hogy ez... Cerberus Lab... Hogy ez sidequest. Úgyhogy menjünk akkor ide. Aztán látjuk, hogy mi történik majd. Pük! Ott van Asgard, mehet. Még mindig nem teljesen tiszta, hogy mi van most így a bolygókkal. Igen. De azért megnézegetjük őket jó szokásunkhoz híven. Hát, ha majd találunk valami érdekeset. Nem találtunk. Jó, még annyit, mielőtt rámegyünk elképesztő módon a küldetésre. Hogy? Na most ez itt így mi? Elérünk odáig? Ciki lesz, ha nem. Jó. De most... igen. Na, de mi értelme van így a bolygóknak? Ez nem teljesen tiszta még. Már megnézzük mindegyiket, én ezt értem alapvetően. Az Asgard rendszerbe, de... Oh. Na, mi? Start scanner. Igen. Na, itt most mi van? Remains of a Reaper Destroyer. Oké. Oda püttyögött, nagyon szuper. Nem tudom, hogy ez most mi. Azt látom, hogy így gyűjtjük. War Asset Acquired. Jó, akkor ilyeneket fogunk gyűjtögetni ezeken a bolygókon. Na, várjál már. Jó, látom, hogy itt van. Ja, nem, nincs még egy nyíl. Azt hittem. Ott van, hogy 40% az asszeteknek recovered. De az akkor a... Aha! Jó! Oké, lassan kezdem talán kapizsgálni. Ellenben... De... Fúzósan leszünk a lőszerrel? Üzemanyaggal. De akkor... Na és hol veszünk izét? Üzemanyagot. Ezt valaki tudja? Na jó, menjünk rá a küldetésre. Aztán látjuk majd. Érdekes, még ezzel most még barátkoznom kell egy kicsit. Na várjál már, egy ember jöhet csak. Liaranak fixen jönnie kell. Jó. Vagy fixen nem jöhet. Ez is egy opció. Fegyvert szerintem olyan nagyon. De itt vannak ők is.
Fegyvert olyan nagyon nem kell most változtatnunk, illetőleg... Az csak a dam meg a pontosság. Így. Megint van 9 pontunk. More health, more shield, barriers. Ki tudjuk ezt fullozni? Hát, offensive power-t nem akarok közbe, legyen a shield strength. Tök jó. És... mihez lehet elég pontunk? Lehet, hogy most inkább tankolok, és ezeket majd fejlesztjük. Na, Liara, neked legyen egy jó kis warp. Damage vagy... nem tudom, ez a kombó detonáció, úgyhogy damage. És neki is 4 pontja van. Itt... Impact radius, az egyértelműen. Jó. Menjen. Hello? Ott se voltál. Vagy te? Nem volt ott. And where you went up against Saren in the Geth for the first time, no? Yes. And now with Cerberus here, Eden Prime's colonists are under attack. Amúgy ez nem side küldi, de mindegy. They deserve better. I know. The Alliance did what it could to evacuate colonists, but Cerberus... Na jó, hát már mindegy. If we find survivors, we'll do what we can. What about this artifact? Is it part of the Prothean device we found on Mars? The Alliance didn't get any specifics about what Cerberus has uncovered. But whatever it is, it's better off with us than with Cerberus. I'm bringing you in as close to the dig site as I can. Te mit csinálsz? Ja, ő a Shuttle Pilot. Hogy nyugalom. All right, everyone. Get ready to move. With luck, we can get to the dig site before Cerberus knows we're here. Nyilván oda fogunk kérni, mielőtt a Cerberus rájön, hogy itt vagyunk. Ez általában ilyen jól szokott működni. Igen. Egyértelműen minden ilyen egyszerű. Na. De jól néz ki amúgy. De jól néz ki. They came back after the Geth attack. They'll come back from this. The city on Earth where I grew up was hard and dirty. I can see it as a war zone. Eden Prime doesn't deserve this. Durva egyébként igen belegondolni, hogy... But they'll be stronger for it. Hogy ez az az Eden Prime, ahol kezdődött a játék. Kicsit máshogy nézett ki. Shepard, this Cerberus data could help the colonists still alive on other parts of Eden Prime. Nagyon jó. I can get this intel to Eden Prime's resistance. Maybe it will help them fight back against Cerberus. Vagy most ez nem Eden Prime? Na most én most nem értem. Na majd megnézzük, ha végeztünk. It's a Prothean tech sticking out of the ground like an old bone. Hey, Liara, you ever find dinosaurs while you're digging around? No, dinosaurs and other fossils would be paleontology. I'm an archaeologist. I study artifacts left by sapient species. The two fields are completely different, and... you were joking. Hey, I just like dinosaurs. Mint mindenki, James, mint mindenki. Igen? A visses Death Stranding amúgy. Mondjuk, most így jobban belegondolok, lootolgathattunk volna előbb még. Na mindegy. Micsoda? It's not a Prothean artifact, it's... a Prothean. You mean a collector? Those things the Reapers turned the Protheans into? No, an original unmodified Prothean who's still alive. Találtunk egy
That doesn't sound possible. Élő Protheant? Mi? You saw Prothean stasis chambers in the archives on Ilos. The only reason those failed was a lack of power. Cerberus found this in an underground bunker. It still has power. He's been in stasis for the past 50,000 years. 50 000 évig aludt! Think of what we could learn. What can you tell me about the Protheans? The people, not the technology. Given your experience with the Prothean cipher, you probably know as much about them as I do. The Prothean Empire spanned the known galaxy. They uplifted countless other species to help them join the galactic community. Uplifted, huh? Like when the Solarians helped the Krogan to evolve a little faster. Yes, judging by the dig sites like the Prothean Archive on Mars or here on Eden Prime, the Protheans wanted other species to learn. It's clear that they prize knowledge, growth, and cooperation with the rest of the galaxy. The way you describe them, they sound a lot like the Asari. I'm certain I'm coloring their culture with my own perceptions. Whatever the Protheans were, finding one alive represents an incredible opportunity. Az biztos. This should be what we need to finish the Prothean device. I hope so. If this single Prothean was sent into stasis, he could be the foremost scientist of his time, or... Na, azért ne ugorjunk előre, attól, hogy valakit lefagyasztottak 50 000 évre, nem azt jelenti, hogy a legokosabb ember. The life signs are unstable. Then let's get him out of there. No, breaking open the pod would kill him. We have to find the command signal that ends the stasis mode. We also need to figure out how to physically open the pod without doing more damage. Cerberus took over the labs nearby to research what they found at the dig site. That's likely our best bet. Na hát megyünk verekedni akkor alapvetően, erről van szó. Heads up! Megpütyögtetjük. Ja, hogy ez izés amúgy. Áú! Ez ilyen... Burst fire-ös. Úgy is van. Amúgy nem baj. Let's get moving before more of them come back. Annyira nem rossz, csak... Meglepődtem. Loot. Loot. Semmi loot. Ezért jöttem itt a konyhába. Egy jó kávét azért meginnék. Tudtam én. Jó. Nagyon jó. Segítünk a többi kolonizáló emberkének. Na. Hát ez egy érdekes újdonság. Egyébként bírom, hogy telik az idő, egyre randomabb dolgokat húznak elő a sztoriból, hogy így az előző részben megemelték a tétet azzal, hogy jön egy random guess. Na. De ez nem volt elég, hozzunk elő egy 50 000 éve halott fajt. Amúgy ez nagyot mehet így. Meghaltál már? Hát a jó ég áldjon meg. Hát, hogy kéne valami ammo típust behúzni. Amúgy szerintem a Disruptor lesz most a legjobb nekünk, mert eléggé sokaknak van shieldje. Jó, végre halt. Gyerünk, halál! Whee! Oh, what? Érdekes, nem mondom, hogy túl nagyot megyünk egyébként. Hát utcra dob... Jó, nem kérdeztem többet. Hát? Mert hallottam minden hangokat. What? Nem értem most.
Jó napot kívánok! Tudok segíteni valamiben? Várjatok már, hát beszélgetünk. Nem? Biztos nem? Azt mondod, hogy ja, meghúzódott a hátad. Értem. Oké, jó. Így jobb? Szerintem jobb, mert abba hagyta. Jó. Melyik? Ja, ez? Na, várjál. Megnézzük a titkos lootot. Már ha van ilyen. Hát legalább lőszer volt. Ó, hogy lehetett volna itt is jönni. Oké, mondtam, hogy ti gyertek föl amúgy. Na nézzük. Elképesztő bypass-szelés. Jó napot kívánok! Na hát ő se érzi túl jól magát. Ezt kijelenthetjük. Egy medkit. Igen. Na nézzük. What? Mi történt a szemünkkel? Igen. Most ez egy ilyen flashback? Gyönyörű, nagyon jó. Úgy érzem, az úriember lesz az, aki csatlakozik hozzánk. Én azon gondolkozok, hogy láttuk-e egyébként a Reaperöket úgy egészen konkrétan, hogy kik maguk a Reaperök. Mert mindig valakin keresztül tevékenykedtek, ugye? Meg ugye az űrhajókat látjuk, de soha nem láttuk, hogy néz ki konkrétan egy Reaper. Láttam már szebb napokat is. Ez nagyon jó. Vagy ezek így maguk a Reaperök? Na, Shepard párszlaszájú lett. It lets you see the images as a Prothean would and understand their language. Whatever it does, I saw the video. And how they sealed the life pods. Perfect. Then we just need the signal they use to activate stasis mode. Na, jó. Tehát a Shepard mostantól beszél a kígyók nyelvén. Elképzelhető, hogy mardekárossá válik, aztán egy orr nélküli gonosz varázsló lesz belőle. Find the remaining pod data. Hát... erre? Talán. Nem úgy néz ki. Nem mutatja a jelöl marker nekünk, hogy most merre. Hát... hogy mit mondtál? Micsoda bufenc? Hát... nem is tudom. Vajon mi a helyes irány? Ez itt a nagy kérdés. Azt még megnézhetjük ott fönt egyébként.
Lehet, hogy itt még nem voltunk. De ez volt a konyha, vagy nem? Nem, itt nem voltunk szerintem. Ott van valami. They were gunned down while having drinks and watching the game. Son of a bitch, this was somebody's home. Na, nyugalom, mert szól az action zene, úgyhogy dolgok fognak történni. Az anyád úristen itt. Mit szólnál egy... nem tudom, ilyenhez. Nem túlzottan érdekelte. Azzal ott kéne valamit csinálni. 4-et. Nem látok semmit, ez így nem jó. No, mi jó az armor ellen? Ezt kell kitalálnunk. Unprotected enemies. Weaken armor. Hú, te bazd meg. Na várjál, ez így gond? Bazzeg, az a turrettel csináljunk már valamit, hát. Na végre. Ja, az volt a gond, hogy először shield-em volt. Aha, értem. Jó, kérem vissza a... Shields and Barriers. Hű, te... De ezzel a füstgránáttal álljatok már le, mert kezd rohadt irritáló lenni. Szesz. Ez nagyot megy most. There. That lab found footage of the Protheans. Cerberus is studying it to find the stasis deactivation signal. Melyik? Ez. Jó, mindent megnézzünk előbb. Vagy várjál? Nem tudunk megnézni, ezeket már megnéztük. Jó, akkor kérem szépen az adatot. Lootos. Lootos. Jöhet a pénz. Na, igen. Ott is van. Most megint kapunk egy ilyen víziót. Erre még sose gondoltam így, de van egy pici világok arca áthallása ezeknek a izélábú akárméknek. Egészen konkrétan. I never thought our empire would fall. It won't. We will sleep here until the Reapers return to dark space. Then we will rise, a million strong. Hát ez nem feltétlenül jött össze, de... For the empire. Get to your stasis pod. De legalább elhitték. Victory. Broadcast the stasis readiness signal to all life pods. And the refugees who have yet to reach the bunker. Their sacrifice will be honored in the coming empire. Aha. Hát vagy ezek a Reaperök? Tök hülye vagyok. Na mindegy. Pük. You understood that one too? Yeah. Yep. I've got the signal to Protheans to activate stasis mode. Excellent. Then we have everything we need to open the pod. Na, miben, hogy valakivel találkozni? Azt dobáljuk meg egy... Te dobáld meg, te olyan jókat dobsz. Úgy is van.
Min vagyunk? Shieldesen? Igen. There's an armor singularity mehet. Jó. Jó dobás volt. Ó, az igen! Jó, kéne egy kis lőszer jellegű. Ott van. Nagyon jó. Ne menjél. Na, hogy jutunk el oda? Így, nem? Hát, alapvetően nem. Na, figyelj, innen jött az erősítés, úgyhogy feltételezem, hogy erre fogunk menni. Legyen ez. Mondjuk, aha. Na, ez így gond? Na, akkor legalább azt halljon. Effective against armor. Nagyon jó. Kicsit én is átváltok erre. Figyeljetek már, ez így gond? Warp, ezt szerettük. Jó. Hol vannak a többiek? Mit csináljunk? Még egy warpot, létszi. Barriers and shield, concussive shot. Az már majdnem kapta. Kösz! Jézusom. Te mit csinálsz ott, te jó ember? Ha? Na. Akkor ezért nem jött ez össze. Hát... Another way ott a létre egyébként, úgyhogy én nem látom, hogy mi a probléma. Úgy is van. Nem tudtok átbaszni? Hát... esélyetek nincs. Loot. Ja, vagy így kellett lemennünk. Na jó, nekem megfelel. Na, vigyük a szajrét. Ja, hogy itt most helyben fölkeltjünk? Nagyon jó, szarhelyen vagyunk. Nem feltétlen, így. Liara. Mehet. Az kurva jó lövés volt. Jó, senkinek nincs semmije. Azaz! Téged miért nem kap el? Fantasztikus. Jó, őket ott fönt kiszedjük. Hű, te! Ó, bazd meg, nem ezt akarta. Jaj, ez nagy baj.
Nem tudom, miért vagyok így elveszve. Oké. Meg nem merjél. Ó, bazd meg. Ajaj. Gond van. Kellene a lőszer. Azért próbálok rájuk menni. Kéne egy kis segítség. Na, lőszert kérek. Ott hallottam valami lőszer jellegűt. Jó, van egy pici. Jó, akkor lesz még egy kör, gondolom. Hát most ezzel nem vagyok előrébb, de köszönöm a tippeket. De itt a lőszer. What the what? Jézusom! Shield. Az a baj, hogy közben az úri emberek itt még bóckodnak. Hű, te bazd meg. Én nem látom a HP-ját amúgy. Ezt valaki tudja? Jó, már armoron vagyunk, nagyon jó. Weaken armor. Effective against armor. Mindenki rááll. Te is álljál rá. Jobban! Gyerünk, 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 ez az. Bazd meg, hát ti mit csináltok itt? Pistoletto. Jó, élünk. Azaz, mehet. Jó. Saving content. Nagyon jó. Úristen, mehet. Soha nem siettem még ennyire live podhoz. Hogy lehet így futni egyébként? Ti futottatok már így? Na nézzük! Hello! Fully? Hát én úgy látom, hogy egyáltalán nincs magánál, de mindegy. Oh. Hello? Jézusom! Nyugi, nyugi, nyugi. Be careful, he's confused. Igen, kicsit össze van zavarodva az úriember. Remember, it's been 50,000 years for us, but for him, it's only been A few minutes. No, the bunker is falling. There is no other option. There are pods online. Those soldiers are still alive. Igen. Sacrifice will be honored in the coming empire. Preparing neutron bombardment. Get to your life pod now. Jó.
Jó. Akkor Javiknak hívják. How am I to rebuild an empire from that? Sehogy. Clarify. Sensors are damaged. Automated reactivation is not an option. You'll remain in stasis until a new culture discovers this bunker. This may lead to a power shortage. Do not shut off more pods. I need the few that are left. Power needs will be triaged appropriately. Mhm. You will be the voice of our people. Így is van. I will be more than that. Barát? How many others? Just you. You can understand me? Yes. Now that I have read your physiology, your nervous system, enough to understand your language. So you were reading me while I was seeing... Our last moments. Our failure. Your people did everything they could. They never gave up. And I could use some of that commitment now. Shepard, whatever you did got Cerberus interested. Hát, nyilván. Asari. Human. I'm surrounded by primitives. Te vagy egy primitív. It's not safe here. Will you join us? You fight the Reapers? Yes. Then we will see. Jó, hát meg is van az első squad memberünk akkor. A living Prothean. That's correct, Admiral. But he's not quite what we expected. Commander, our scientists barely understand what they need to do here. If the Prothean can help us construct this device, we need his cooperation. Understood, Admiral. We're losing colonies faster than we can evacuate. We've never seen a force like the Reapers. He has, Admiral. Can he help us? Nem az a kérdés, hogy tud-e, hanem az a kérdés, hogy akar-e nekünk segíteni. It's a new weapon. Don't let it go to waste. Hack it out. Jó. Na, hát akkor... Na mi újság? I'm on my way. Mi a gond már megint? Dráma! Figyelem, dráma következik. What's the problem? I've tried to make the room more accommodating, but they're not letting me talk to him. Apologies, Doctor. Contact protocol with a new species. Assume hostility. We had to dust off the regulations. But he's not new. I've spent my life studying Protheans. At ease. I don't think our guest will be a problem. Majd meglátjuk. Will he? That depends on you. Nyugalom. I can sense fear in you, anxiety and distress. The Reapers are winning. What do you mean, you sense? All life provides clues for those who can read them. It is in your cells, your Ez gyakorlatilag a Star Wars-nak a biological marker. felvezetése az erőről. Then what exactly did I experience back on Eden Prime? That was a hell of a flashback. The battle left its own mark on me. I communicated this to you. It can work both ways. Like your beacons. Yes. Which... Ja, ez az első részből a beacon, amit megtapisztunk. You found one. You saw it all. Our destruction, our warning. Hát pontosan ez a lényeg. Why weren't they heeded? Why didn't you prepare for the Reapers, human? It's Commander. And nobody could understand your warnings. The beacon nearly killed me. Then communication is still primitive in this cycle. Te vagy egy primitív, hát egy büdös bunkó vagy, bocsánat. Stop a Reaper invasion 3 years ago. Then the extinction was delayed. Now we have your plans for the device. We're going to build it.
device? The weapon your people were working on. I'd hoped you could tell us how to finish it. Na, erre leszek kíváncsi. We never finished it. It was too Igen, ezt tudom, de... Then I take it you don't know anything about the catalyst? No. I was a soldier, not a scientist. Skilled in one art. Killing. Emlékeztek, amikor azt mondták, hogy a legokosabbat hagyták biztos így eldugva életbe? Hát... Avatars of many traits. Bravery, strength, cunning. Valószínűleg nem ő az emberünk. Which are you? The embodiment of vengeance. I am the anger of a dead people, demanding blood be spilled for the blood we lost. When the last reaper has been destroyed, will my purpose be fulfilled? Have no other reason to exist. Biztatóan hangzik. Those who share my purpose become allies. Those who do not become casualties. Nothing in our fight against the Reapers has been that cut and dried. Because you still have hope that this war will end with your honor intact. Hát te majd, nem, majd meglátod. Stand in the ashes of a trillion dead souls and ask the ghosts if honor matters. This silence is your answer. We found this at the dig site. I assume it belongs to you. It is a memory shard. Aha. Could it help us with the device? No, it contains only pain. I will help you fight. Na hát a lényeg végül is ez. The last thing the Reapers hear before they die will be the last voice of the Protheans, sending them to their grave. If you don't mind, I have a few more questions I'd like to ask. Here it comes. I've written over a dozen studies on your species. I've published in several journals that... Amusing. Asari have finally mastered writing. I'm sorry. Never mind. What do you wish to know? Back on Eden Prime, it looked like there were other stasis pods. What happened? Kérdezgetünk egyértelműen. Fallen, and we knew our cycle was lost. We were the final vanguard, the best soldiers left alive. So more of you were supposed to survive into this cycle? Yes. Under the Protean Empire would have arranged Igen, ezt már megtudtuk az emlékekből. the races of your time to prepare for the next Reaper invasion. But traitors within our ranks, indoctrinated agents, betrayed us, and the Reapers... Elárulták őket. Ha! Just out of curiosity, how would you have commanded us? By leaving you no other option, you would have joined our army, or faced the Reapers alone. We've uncovered quite a few Prothean ruins. Were you observing our ancestors? Before the war, we cultivated species who showed potential. You would have been offered a choice to join the Empire. De gyakorlatilag... Was attacked. We ceased all study. We hoped they would see you as too primitive to harvest. Well, thank you. I think. 50 000 évig végül is békén hagytak minket, ha úgy vesszük. Yara here would never forgive me if I didn't ask you. What was Prothean civilization like? Yes, I've always wondered. What sort of government did you have, and can you tell me about your religious beliefs, or perhaps the... We are dead now. What does it matter? I'm sorry. Studying your history has been a lifelong passion of mine. When I was born, our empire was already at war with the Reapers. Ez mondjuk... I remember eléggé szomorú. the planet on fire. What was your civilization like before the Reaper attack? We were the dominant race of our cycle. We ruled the galaxy. My studies indicated you were the only race engaged in space travel at the time. I always found that curious. Jó, hát igen, ez... For one empire composed of many subjects, all eventually called themselves Prothean. What if they didn't want to? They weren't given a choice. Are you saying you enslaved the other species? Any could oppose us if they wished, and if they had won, they would have ruled.
Many tried. None succeeded. Azért eléggé creepy. Protheans were so severe. It was by necessity. Very early we encountered the dangers posed by machine intelligence. They rebelled against us. We've had the same problem. They're called Geth. We could not allow the machines to surpass us. It was decided the only way to win was to unite all organic life. De gyakorlatilag nekik is megvolt a harcuk az AI-jal. The Metacon War. We were turning the És azért, hogy ezt megállítsák, így szépen összefogták az összes létező civilizációt, meg fajt, akit úgy ítéltek meg, hogy tudnak segíteni, csak hát ugye aztán jöttek a We've never seen a Reaperök. species with the sensory ability you have. It was common among my people, imparting experience through touch, the chemistry of life. Az mondjuk Complicated derék. ideas could be absorbed in seconds. That sounds very useful. We evolved as hunters. Reading 1,000 details in our environment ensured our survival. I'm beginning to understand the beacons a bit more. Amúgy nem. Developed technology to harness our De nyilván igen. information could be stored in certain objects through touch. Na. Memory has its own biomarker. Its own Gyakorlatilag megtapizással gondolatokat tudtak átadni egymásnak. Things like Reaper invasions. Yes, I can still sense the turmoil in you, witnessing the extinction of our empire. The fabric of your being was forever marked that day. Let's say what about this room? Did you read something about this room? There was liquid, a form of incubation, the DNA of a Krogan who lived here, Akkor ez most prone to violence. izének I'm impressed. a Grant, Name is igen. Grunt. And if he were my enemy, I would have given him a wide berth. There is great strength in his genes. Há! Jó. Is there anything more you can tell us about this device your people were trying to build? We heard Bocsánat. many stories. They said our scientists were constructing a great machine that had the power to defeat the Reapers. Igen. But By that point, the Empire was smashed into pieces. None of us knew what the others were doing. Well, if we don't finish it soon, the same will be true of us. Hát ezért kell segítsél. what can you tell Na. us about your own war with the Reapers? Mondjál valami okosságot. Were lost. The conflict lasted for centuries. Those that faced the Reapers in the beginning were long dead when I was born. There were memory shards, however, passed down from soldier to soldier. Hát gyakorlatilag, Fragments of what happened. gyakorlatilag ezek a népmesék. Vigil? Kicsoda Vigil? Several years ago, we found a Prothean VI that called itself Vigil on the planet Island. Aha. He was the caretaker of a research project. Ja, hogy ő volt az, aki akkor elmesélt mindent. It was said we had cities there, built on the ruins of a civilization before us, the Inusanon. Hogy a micsodák? Scientists did have a research facility. Whatever they were doing was secret. Yes, Vigil said they wiped all traces of themselves from the records so the Reapers couldn't find them. The scientists eventually went into cryogenic stasis. More of my people survived. No, but they did stop the Reapers from taking control of the Citadel in this cycle. It delayed their invasion. I never saw the Citadel. It was captured long before. Captured? How did your people wage war against El volt kapva a vagy foglalva a Citadel? System by system, planet by planet, city by city. Entire worlds were sacrificed just to slow the Reapers down. Time they spent harvesting a population was time we could. Jézusom. that must have cost you in the long run? Gyakorlatilag feláldozták a bolygókat, Our own people would be inducted. meg a városokat azért, hogy tudjanak időt nyerni. Mert a Reaperök addig azzal voltak elfoglalva, hogy ugye feldolgozzák őket. Mercy is not a weapon; it is a weakness. Why do you think your own cycle lost the war? What had been our strength, our empire, became a liability. All races conformed to one doctrine, one strategy. The Reapers exploited this. Once they found our weaknesses, we could not adapt. The subservient races became divided and confused. Then, it was only a matter of time. I'm happy to say our cycle is different. Most Cooperate, azért ezzel egy kicsit vitatkoznék. De... Jó, hát hogyha most a I never imagined actually meeting a Prothean. tanácsra gondolok, akkor azért Amusing.
Nem mondom, hogy túl nagy az együttműködés. To discover the most primitive races of my time now rule the galaxy. The Asari, the humans, the Turians. Na jó, de eltelt 50 000 év. There's also the Solarians. The lizard people evolved. I believe they're amphibian. They used to eat flies. Commander, you may count on me. Nagyon jó. Has Javik. Így van, Javik. So I still need time to recover. The shock has not worn off yet. I understand. This must be a hell of an experience for you. We're just glad to have you aboard, Javik. Na! Hát bele is kezdtünk akkor rögtön egy új crew memberrel. Slam unlocked, available in Med Bay. Hol van? Oké. Na. Mit mondott, hol? Nem tudom. Biztos, hogy nem ezen a szinten. Talán medicalt mondott. Jó fele megyek? Nyilván nem. Na nézzük. Most vagy itt bent, vagy Liaránál. Még nem teljesen tiszta. Resign bonuses. Oké. Jól van főni. Veled amúgy mi van? Halljál éhen. Jó, akkor megnézzük, hogy Liaránál esetleg. Van-e valami, ami... Dr. Tassoni found useful information in the data you recovered, Commander. Köszönöm szépen. Remains of a Reaper Destroyer. Open. Over cooldown, nem kell a store discount. Tele leszünk pénzzel. Jó. És... van egy új entry. Oké. Hello again, Shepard. Hello. How much do you know about this Prothean artifact? Very little. We're fortunate enough Data survived to piece together the blueprints. Decoding them will require as many specialists as we can find. Jó. I'd have killed for a glimpse of it during graduate school. We'll talk later, Liara. Of course. Jó. Nem akartam túl sok beszéddel húzni az időt, de... rá kell jönnünk, hogy... hogy működik ez. Jó, mehetünk fel a... főszobába. És akkor egyébként... ha valahol megtalálom a háborús szobát, azaz a war room-t. Akkor... akkor itt most látni fogunk új dolgokat? Mindjárt meglátjuk. New Alliance. És akkor itt most van egy ilyenünk. Aha. Jó. Oké. Én alapvetően értem. Na jó, menjünk tovább küldizni. Commander Shepard. Hello. Jó. Na nézzük. De Eden Prime volt, jó. Akkor jó gondoltam. Signal confirmed. Aha. Investigate. Recover 200 units of fuel. De ezt komolyan csak így fogunk tudni, izét?
benzint összeszedni? No, elvileg amiatt nem kell aggódnunk, hogy a Reaperök így csak a semmiből bejönnek. Mert ugye volt egy ilyen... akármi, ami mutatta. Úgyhogy tudunk elképesztő módon szkennelgetni. Az más kérdés, hogy nem találunk semmit. Jobban tetszett a... Aha! Na mi újság? Zion. Szkenner. Ó, hát eznek még mindig nem lett gyorsabb az egér mutatója. És mit találtunk most? Protein data files, és ezek mind war asszetek egyébként. És akkor most már azt írja, hogy 100% asset recovered. Hol tudunk tankolni? Ezt mondjátok el nekem. Nem fogunk... Jó, hát meglátjuk, hogy mi történik. Ó, és akkor ezeket viszont ilyenkor... Ah, de ha most szkennelünk még egyet, akkor gondolom jönnek, aztán mennek. Jó. Hogy fogunk innen visszajutni? Ez itt a nagy kérdés. Ja, hogy visszavisz minket. Approach the fuel depot to purchase fuel. De nincsen fuel depot. Vagy... Most én vagyok a hülye? Én nem látok. Érdekes. Most elmegyünk ide. Pük! Itt se látok. Tehát, hogy onnan lesz... Honnan lesz nekünk üzemanyagunk? Na itt van egy. Például. Jó, mehet az újratöltés. Bazd meg. Nem volt filléres történet. Na ez mi ez a küldi? Rescue Turian Primark. Ez is priority. Vagy csak ez, hogy kövessük a leírást? Shrike Abyssal. Legyen így. Megkeressük a Shrike Abyssalt. Igen? Nem látok ilyet. Guides Nest, Exodus Cluster, APN Cluster, Nebula. De itt más kijárat nincsen, vagy de? De van, csak... És akkor ezt így mind meg kell nézegetnünk majd? Volt az előző térképrendszer, jobban tetszett. Hát akkor püttyögtetünk még egy párat, aztán megnézzük, hogy találunk-e ilyet. Paranász, igen.
Ha jól látom, nincsen kijárat. Ja, tudjuk ezt mozgás közben is. Jó, legalább ennyi van. Nem sok minden volt. És akkor itt van egy ilyen, hogy Asgard. És ennyi. De ugye ott tudtunk szkennelgetni. Megnézhetjük. Egy jó szkenneléssel bepróbálkozunk. Akkor nem próbálkozunk be, vazd meg. Naj. Jó, elhasználtuk az összes üzemanyagunkat, ez az. Ez az. Na jó, akkor mass relay. Ez mi? De szép az a bolygó. Scan. Jó. Jó, akkor ezeket mindenképpen összeszedjük majd mindig. Mehet. Igen, Lost and Found, tök jó. Weapon Upgrade Kit. Investigate. Üzemanyag. Nagyon jó. Na várjál, bárhol ki tudsz jönni a rendszerből akkor? Na jól van. Nem tudom, hogy bepróbálkozunk még egyel. Jó. Kérem. Nagyon jó. Köszönöm szépen, journal. Jó, de akkor ezt ahogy látom, kifulloztuk. Nagyon jó. Akkor nem is kell bolygókat nézegetnünk most már, csak így, amikor valamit ez a szkenner dob nekünk. Na itt aztán van rendszer, bőven. Mehet a scan. Signal confirm, ajaj. Jó. 1000 kredit, 10.000 kredit volt az. És akkor ennyi. Nem, egyébként nem. Kérdés, hogy bekockáztatjuk-e? Oké, bejött. Abszolút bejött. Ez az. Léptem. Ja, és így akkor most már vannak százalékok itt is. Jó! Nagyon szuper. Oké, én azt gondolom, hogy tartunk egy rövidke kis szünetet, aztán jobb hiány nem. Nincs jobb ötletem, mint hogy akkor megyünk a Turian Primarkhoz. Majd látjuk. Valamikor csak eljutunk a side küldikig. Most akkor ez ilyen haladósabb stream ma. Na de, egy 5 perces érkezem vissza, és aztán nyomatjuk tovább. Sietek.
Nő! Hát akkor menjen az Apen Crest alapvetően, én azt mondom. Még egy jó kis pukkanás. És ott is vagyunk. Jó. Várjál, Palaven nem volt küldi? Oké. Itt is van egy másik rendszer is. Menjen egy scan. Menjen még egy scan. Ott van egy bolygó amúgy. Megyünk egy kis lőszert. Lőszert? Miért mondok lőszert mindig? Üzemanyagot. Hát itt nincs semmi alapvetően. Na jó, menjen. Ja, a Palaven... Aha. Holdja. Squad selection. Őt miért nem tudom választani? Azért már még regenerálódik? Új fegyver. De ennek pici a damage amúgy. Hát maradjon akkor ez. Meg itt van 7 pontunk. Úgyhogy húzzunk erre, azt mondom. Ammo capacity vagy headshot damage. Nem tudom, hogy mennyi fejest fogok lőni, de legyen. Meg a frag grenade-et húzzuk már, mert az amúgy nagyot ment a Jamesnél. Jaj, nála is csak egyes volt. Akkor csak ő jobban tud dobni, mint én. Ezek egyelőre maradjanak szerintem meg. Így. Bankoljuk a pontokat. Ja, hogy itt ilyenek lesznek a küldik előtt? Oké. Bazzeg! Teljes űrháború. Én azt gondolom, hogy baj van. Gyakorlatilag akárhova megyünk, ezek fognak történni? Elképesztő háborúk. Na jó. Érdekes. Oh no. No. Palaven. We have an old friend there. Holy hell. They're getting decimated. Strongest military in the galaxy, and the Reapers are obliterating it. Ó, na várjál. Was it like this on Earth? Garus? Yes. Shepard. I'm so sorry. Yeah. Commander, the LZ's getting swarmed. James, open that hatch. Na. Oké, én segítek. Shields barriers, weaken armor. Unprotected enemies. Gyönyörű. Azaz. Halál. Lőszer.
Nagyon jó. Kapták. Hello! Oké, megyek. Menjünk a táborba. Szevasztok! Már megint megnyomtam egy C-t. Find commanding officer. A lootot fihetem? Igen. Lootot vittem. Oké. Hát ez nem Gerus. Bár még lehet, hogy van valahol mögötte valaki. Akkor nem. Üdvözletem. Nagyon jó. That's gonna complicate things. How bad is it, General? We just lost about 400 men in half an hour. 400 ember fél órán belül? Ez eléggé nagy gond. Irrelevant. Exactly. The sheer force of the Reapers seems to make them immune to that sort of tactic. The Primarch and his men found that out the hard way. I'm sorry. I hear he was a good man. And a friend. He would have been an outstanding... Igen, ez a gond, hogy ugye őt kellett volna kimentenünk azért, hogy egy kicsit segítsenek nekünk a... Right. General Corinthus? With such heavy casualties, it's hard for me to be certain who the next Primarch is. Palaven Command will know. Gerus lesz a következő. At the moment, contacting them is impossible. The comm tower is out. Fixen. Ha őt nem hozzák vissza 2 rész után, akkor... Nem tudom, mit akar ez a játék. Jó. Meg kell javítanunk egy kommunikációs tornyot, hogy tudjanak beszélni a tanácsukkal. Hogy megtudják, hogy ki a következő. Ki az, aki most soron következő diplomata? Mindent viszünk. Aha, amúgy kaptunk egy pisztolymódot, ha jól láttam. Aha. Hát ez a így, confirm. Mondjuk ezt... Azt kérem szépen. Assaulthoz nincsen amúgy? Nincs. Viszont van egy új csipánk. Még kisebb a damage-e. Nem tudom, miért lenne ez nekünk jó. Talán egy picit jobb a fire rate, de... Ezt hagyjuk. Pisztoly magazin upgrade, nagyon jó. Elképesztő lootolás. Jó, itt semmi. Még ezt is megnézzük. Így is van. Loot. Jó, aha. Új armor. Na, mindent vittünk. Úgyhogy mehet tovább. Én ezt értem, de... What? Kérem szépen. És assaultot is kaptunk. És akkor erre megyünk, jó? Hát az assault molot azt most majd legközelebb tesszük be. Ti mire lőttök? What? Látom!
Jó. Én készen állok a verekedésre. Úgy azon gondolkozom, hogy próbáljuk már ki a pisztolyt. Azaz, mehet. És krájólőszer, mert ezeknek nincs semmiük, és akkor elvileg ők kapják az elképesztő fagyasztást. Ha jól értelmezem a dolgokat, ha rosszul, akkor megszokhattátok, hülye vagyok. Lőszer. Ott is egy kis lőszer, jó, elvileg fullan vagyunk. Nyilván túl egyszerű lett volna. Halló? James, you're up for tower repair. On it. Might take me a while, but I'll do my best. De csak azért, mert akkor ő velünk marad. Here they come. Ready, Liara? You bet. Let's take these monsters. Azaz, mehet. Hűte! What? Na ez új. Nagyon ügyes. Gyönyörű, kapta. Jézusom. Ezek mennyi? Defend Tower. Jó, én védem. Igen. Kibátlan. A lőszert kérem. Jó, még mindig Defend Tower. Kapta? Hogy röpködnek azt a mindenit? Egyetek meg egy ilyet, légy szíves. Hú-hú! Azaz, nagyon jó. Jönnek oldalról. Ki fogunk fogyni amúgy. És én remélem van valami ötletetek. Három lőszer. Na, jó napot kívánok. Jövök, csak fölkapom a... Azaz, a lőszert. Egy jó kis oldalbukfenc sose árt. Oké. Bazzeg, azt a Jézusom. Nem szarakodtak a designerek. Na nézzük. Halljuk, mit mondtak. As your partner said, succession is usually simple, but right now the hierarchy's in chaos. So many dead or MIA. I need someone. I don't care who. As long as they can get us the Turian resources we need. Garus. We'll find you the Primarch. Hello! Garrus. Ott is van! Vicarian, sir. I didn't see you arrive. At ease, General. Good to see you again. I thought you'd be on Palaven. If we lose this moon, we lose Palaven. I'm the closest damn thing we have to an expert on Reaper forces. Így van. Advising. James, this is Garrus Vicarian. The
helped me stop the collectors. He's a hell of a soldier. Az biztos is. Good to see you too, Liara. Good to see you in one piece, Garrus. Na. General Corinthus filled me in. We know who we're after. Palaven Command tells me that the next Primarch is General Adrian. No, tehát akkor nem Garrus lesz a His name's crossed my desk. következő Primarch. Know him, Garrus? I was fighting alongside him this morning. Lifelong military, gets results, popular with his troops. Jól hangzik. Not so popular with military Oh. command. Has a reputation for playing loose with accepted strategy. What do you mean? On Tatris, during the uprisings, his squad discovered a Solarian spy ring about the same time the Turian separatists did. Rather than neutralize the ring, he fell back. He even gave up valuable fortifications which the rebels took. Then the rebels attacked the Solarians, and when both groups had worn each other down, Victus moved back in. Didn't lose a man. Tehát a But wild behavior doesn't get you advanced. módszereivel van a probléma. Primarch Victus. That should be something to see. You think he can get the job done? We both know conventional strategy won't beat the Reapers. Right now, he could be our best shot. And I... Jó, Garrus bízik benne, úgyhogy... Okay, let's get him on the shuttle and get out of here. Commander! Úgyhogy én is. Can this wait, Joker? We're in the middle of a war zone. Gondolom ők is. We've got a situation on the Normandy, Commander. It's like she's possessed. Shutting down systems, powering up weapons. I can't find the source. Kicsoda? I need the Normandy standing by. We may have to A... Should I go back and take a look? do it. Az AI csaj? Yeah, but we got separated. He went to bolster a flank that was breaking. Could be anywhere out there. We're trying to raise him, Commander. Incoming harvester, headed for the airfield. Halló! Hát, na az gond! General, tell Primarch Victus we'll rendezvous here. In the meantime, let's go take care of whatever that thing dropped off. Coming, Garrus? Are you kidding? I'm right behind you. Ez az, ez az. Nagyon jó, hova megyünk? Airfield. Arra megyünk. Hey, is that you breathing so hard? Atmosphere's a little thinner than I'm used to, is all. Adrenaline's better than oxygen any day. Na bazd meg, shieldjük van. Shield. Még meg kell jegyeznem ezt. Just me? Or do those Reapers look like Turians? Right. They do. Náda. Jó náda volt. No. Jó, mehetünk vissza a Cryóra. Nagyon jó. Jó. Nyilván. Shield. Azzal csináljunk már ott valamit. Ejjjjjjjjjj. Ej, bazd meg. Az... Jó. Oké. Kérem szépen a Disruptort vissza. Ajaj, ez gond. Jó, kaptam. Biztos? Lőszer? Akkor megyek lootolni, várjatok. Igen, egyszer. Kétszer, gyönyörű, supply.
Nagyon jó, nagyon jó. Jövök már, jövök. Ja, jó. Ó, azzal a nagy puskával fogunk lőni. Ó, na gyere. Nyomod! Jó, Isten, de menő. Esélyetek nincsen, hát nem látjátok, hogy mekkora puskám van? Hogy ti miről beszéltek itt a háttérben amúgy? De tudottan el vagyok foglalva azzal, hogy Jézusom, nekem kell egy ilyen. Hát ez kurva jó. És ráadásul milyen gyorsan tölt újra. Az... Ezt is meglőhetjük vele? Léci! Nem már! Baj van. De szép cica! Jó, armor, shields, barriers, weaken armor. Bazd meg! Gyerünk! Oké, kapta. Easy win. What's the word on the Primarch? Still can't get a stable comm link. Okay, I'm going on foot. Shepard out. Garrus, take me to the last place you saw Victus. Igen. 35-ösek lettünk. Hogy lett, hoztunk szinteket az előző részből, vagy mi? How far? Should be pretty quick, unless we find trouble. Jaj, ha már itt tartunk, kérem vissza a cryót közben. Mert gondolom alapjáraton azért inkább haszkok fognak jönni. Ó, most nézem, hogy tudunk görgővel váltani. Fegyvert végre. Aww. That's rough. Still have family there? My dad. A sister. How bad is it? 3 million lost the first day. 5 the second. How's your military holding up? Look around. That should give you some idea. You're putting up a good fight. For now. But how long does it take before the fight's kicked out of you? If they'd only listen to your warnings about the Reapers. Na már mindegy, Garus. Maybe. Hard to figure how you prepare for something like this. Hát ez az. Hogy készülsz erre fel amúgy? A lőszer. Jó, fullan vagyunk. Mondtam én, hogy ez kell nekünk majd. Én se szeretem őket. It's gonna be bad all over. Leaving the fight just pisses me off. But you're here asking Victus to do the same thing. Leave the fight to make nice in some boardroom. This summit is the only chance we've got. None of us is beating the Reapers alone. De rohadt depresszív amúgy az a játék. Amellett, hogy egyébként
elképesztően epic. You okay? Yes, sir. We'll make it. Have you seen General Victor? Half hour ago. And it's south. Okay. Nagyon jó, elképesztő pénzeket szedtünk össze. Troops in that crash. 50, 75? Not sure. Sounds right. Hard to see a beautiful ship like that go down. Not to mention the men serving on her. Yeah. Yeah. We should go. Jézusom! That was a little closer than I'd like. I'll say. Loot? Jó, nem tudunk felmenni. So, Loco, you really think this summit will work? I mean, Asari? Solarians? Ötletem Where's sincs. the Krogan and Batarians? Where's the meat? It's not that easy. The Batarians took the first hit when the Reapers arrived. Aha. Left of them. And the Krogan have never forgiven us for the genophage. Hát igen. Batarians sterilized them. Solarians came up with it. Pont akartam mondani, hogy várjatok. So they won't be joining us. Too bad. I fought with a Krogan. They're tough sons of bitches. Na igen. Szóval a Kroganök azt mondják, hogy kapjátok be, gyíkok, mi leléptünk. És nem túlzottan áll szándékukba segíteni. Mondjuk el nem tudom képzelni, hogy Brexit hogy nem tudnánk meggyőzni. De hát, ez van. Jó. Köszönöm az XP-t. Az nagyon para, hogy rendes vágni lehet, úgymond csöndet. Jó, tudom, hogy szól közben a zene, de hogy már nincs az a nagy... Csak elvétve ilyeneket így hallunk, meg látunk, de... Na, jöhet. Verekedés. Oké, mehet. Kanibálok? Ott vannak a kanibálok. El tudsz dobni ott? Nekem jó? Gyönyörű. Kapta? Ő kapta. Ott egy beast már megint. Nem jó. Nem túl jó. Weaken armor. Ti is nyomassátok? Effective against armor. Hú! Ez meg a barrierre kellene, úgyhogy az annyira nem. Gyerünk! Dobjuk meg. Úgy is van. Jó, mehet a fedezék. És... kérem vissza a HP damot. Akkor nem, akkor kérem a shieldet. Oké, nem baj, az már halni fog. Bazd meg! Mi volt ez? Weaken armor. Te nyomas rá egy olyat? 4. Mondom 4. Esélye nincs. Ajaj! Ez gond. Nem vagyunk jó ammó típuson mi. Még egy! Bazd meg!
Oké, first aid. Nyomod! Gyerünk! Küld meg ezzel! Oké, halt. Jó, Jézusom. What? Mit vettünk föl? Aha! Na erről tudhattam volna mondjuk hamarabb is. Most már mindegy. Jó. Na hol van még enemy? Á. Látom sehol. Hű. Azt a... Jézus úristen. I'm Commander Shepard of the Normandy. Commander, I know who you are. I can't wait to find out what brings you out here. Vicarian, where did you go? Heavy Reaper unit on the right flank. I believe your exact words were, get that thing the hell off my men. Appreciate it. Az első benyomások nem túl jók. Take something beyond important for me to leave my men or my Turian brothers and sisters in their fight. Fodorian was killed. You're the new Primarch. You're needed immediately to chair a summit and represent your people in the fight against the Reapers. Jézus. I'm Primarch of Palaven, negotiating for the Turian hierarchy. Így is van. Yes. I've spent my whole life in the military. I'm no diplomat. I hate diplomats. What makes you think you're not qualified? I'm not really a by-the-book kind of guy, and I piss people off. My family's been military since the Unification War. War is my life. Jó, hát nem mondanám, hogy túl lelkes a helyzet miatt. De próbáljuk meg meggyőzni. War is your resume. At a time like this, we need leaders who've been through that hell. I like that. You're right. And honestly, Ennyi. united races may take as much strength as facing the Reapers. See this devastation, Primarch? Double that for Earth. I need an alliance. I need the Turian fleet. Ez az, Shepard, vedd a kezedbe a dolgokat. Give me a moment to say goodbye to my men. Úgy is van, jöhet. Without him down here, there's a good chance we lose this thing. Without him up there, there's a good chance we lose everything. Look at that. And they want my opinion on how to stop it? Failed CSEC officer, vigilante, and I'm their expert advisor? Aj, már Garrus, ne legyél. Shepard. Yeah, I don't know, Garrus. But I'm sure as hell gonna give it my best. Depresszív, de tényleg milyen durva, hogy egy CSEC officer volt még annól az első részben. Whatever it's worth, I'm with you. Welcome aboard. Ez az. Ott is van. Are you ready, Primarch Victus? A legjobb emberünk, Garrus. One thing. Na mondjon. I appreciate your need for our fleets, but I can't spare them, not while my world is burning. But if the pressure could be taken off Palaven. That's a pretty tall order. We need the Krogan. I can't see us winning this thing without them. Get them to help us, and then we can help you. The Krogan. Looks like your summit just got a lot more interesting. Ez érdekes mutatvány lesz. Meg kell győznünk a Kroganöket, hogy segítsenek a Turianoknak, hogy a Turianok segítsenek nekünk. Csak ez egy nagyon bonyolódik a... Some of these issues are hundreds of years old. Time to let go. Sad to say, but any effort to ally these disparate groups seems doomed to failure. Én ezt értem, de hadd próbálják meg. Ez fasza. Would be stronger with the Krogan.
You need them. We all do. I wish you luck, Commander. Goodbye. Teljesen ki vagyok ettől a tanástól amúgy. Jó. Mindjárt. Kaptunk 12.500 Alliance fundingot. Beszéljünk Hackettől. Yes, sir. But the Asari are staying on the sidelines. They'll regret that. The time for unity is now. The Solarians will be there, though. You don't sound very optimistic. We expect the Krogan will be joining us too. I see. Well, then you've got your hands full, Commander. Was there something else you needed to discuss? Have you pieced together how the Reapers hit Earth? Szedjünk össze infókat. From there it was a short jump to the Sol system. Earth didn't stand a chance. Sending us to the Mars archives was a good call. Still doesn't make up for the fact that the Reapers nailed us to the wall. I sacrificed the entire second fleet to provide cover for the third and the fifth to retreat. Hell, I presided over the most Nem mondom, hogy... military defeat in human history. Hát igen. How do you see us winning this war, Admiral? Na ez itt a kérdés. Hát köszönöm szépen. But the Normandy's just one ship. And a fast one. You can move quickly, hit a target, and leave before the enemy has time to react. It's an advantage, but can it win a war? It's the larger principle that matters. We'll never defeat the Reapers in a full frontal assault, Shepard. The battle against Sovereign 3 years ago took everything we had, and that was just one Reaper. I haven't forgotten. Hát akkor igen, a Reaperök egészen konkrétan ezek a hajó. Avoid them where they're strong and hit them where they're not. Hát, de jó, de hol nem erősen? I'll hammer them with every soldier, ship, and bullet we've got. How long can we keep that up? As long as it takes. The reality is, Shepard, everything I'm doing is a delaying action for you. I'm buying us time, keeping us in the game while you gather what we need for this Prothean device. So keep at it. Jól van. Has your analysis of the Prothean device turned up anything? The hour appears to be right. It's a weapon of some Na, csinálunk egy nagy puskát, ez az. Beyond that, we really can't say, other than it's going to be a hell of a thing to try and build. Do you think it's risky, building something like this when we don't even know what it does? To be honest, the thing scares the hell out of me, but the Reapers have forced our hand. 2 centuries ago, scientists faced the same problem in the Second World War. They weren't sure what the atomic bomb might do. De igazából be van szarva mindenki ettől az új fegyvertől, de nyilván olyan helyzetben vagyunk, hogy nincs nagyon más választásunk, úgyhogy nyilván csináljuk. It didn't seem as if the Elusive Man was suggesting we appease them, not like Saren did. You'd think we'd be on the same side, now more than ever. Cerberus has never played by the rules as we know them. Igen, amúgy... I don't know what their agenda is, but it has nothing to do with humanity. Valamit nem... Az a nagy kérdés, hogy Cerberus mit akar egyébként? The Elusive Man talked about controlling the Reapers. He seemed to think that's how we win this. He's wrong. Dead Reapers are how we win this. Ebben egyetértünk. I saw your report on that Cerberus soldier you found on Mars. If the Elusive Man is good at one thing, it's finding new ways to subvert science. It's never worked for him before, and it won't now. Jó. Nothing more, sir. Keep me posted. Hack it out. Oké. Na, most, hogy ezzel akkor meg vagyunk. Hello, Gerus! Ja, ő nem. Bocsánat. Majdnem. Commander, thank you for allowing me the use of your ship, and for going along with this plan. Garrus said he had to attend to the Normandy's weapon systems. Something about... Hát, Gerus már megy is fegyvereket szervizelni. Így is van. I'm sorry to say the Asari counselor won't be joining us. She thinks there's too much bad blood with the Krogan. She may be right, but there'll be a lot more blood. Real blood, if we don't try. When you put it that way. The sooner we have this summit, the sooner we'll know. Is there something else I can help you with? Igen, nyilván tőle is tudunk. How are things on Paladin? The casualty reports are staggering. The Reapers are using our own tactics against us.
Destroy the enemy with overwhelming force. I've seen the same on Earth. The strategist in me admires their brutality. The Turian in me knows I'm watching the destruction of Na hát ez itt a probléma. civilization. My civilization. How is it being the Primarch? Not what I imagined. The battle of all time is happening on Palaven, and I'm light years away, reading casualty reports in the millions. If I'm going to die, I want to be with my men, so there's no doubt we fought to the last soul. I understand. Leaving Earth to save it. It's one of the hardest things I've ever done. Nem, mintha csinálhattam volna más. Garrus speaks highly of you. Ah. You never asked to be a leader, yet your people will die if you refuse. We find ourselves in similar circumstances. Let's hope the spirits... Milyen jó lett a viszony a Turianok meg az emberek között ahhoz képest, hogy az első részben azért, hát... mondjuk, hogy... nem volt túl rózsás a baráti kapcsolat. If the Krogan help us on Palaven, then I give you my word. Thank you, Primarch. My thoughts are with Palaven. And mine with Earth. No. Mi újság van? Aha! Na ez mi? Complete... Jó, kaptunk dolgokat. Na, keressük meg Garrus szerintem. Crew deck. Oké, főni, megyek. Amint megtalálom, megyek. Így volt, igen, Tech Labon keresztül. Ha? What? What do you mean offline? I don't know. She's not responding, and I can't access the AI core diagnostics. You better get down to deck 3. Na bazd meg. Commander, comm systems are going haywire. Whatever's happening is centered on deck 3. See if you can get to Edie. I'll check the AI core. Jó, úgyis ide akartunk menni. De mi történik most? Amúgy ez mi? Ó, ezek a halottaink. Ja, így pont nem látszik a másik. Ha. Nem látom Kelly nevét, úgyhogy ő életben maradsz. Jó, járjunk utána, hogy mi történik? Először is. Garrus a main battle. A szokásos helyén van. Aztán megnézzük az AI-t, csak előbb dumálunk Garrus. Lehet, hogy ő csinálta amúgy. The problem isn't here. Systems all agreeing on my board. You sure? Maybe something was miscalibrated. You do know who you're talking to, right? Yeah, just had to check. Well, if you see... Garrus. Didn't waste any time getting to work, I see. Whatever's wrong with the Normandy isn't down here. Okay. After what I've been through lately, calibrating a giant gun is a vacation. Gives me something to focus on. No. We're gonna need you for more than your aim. Oh, I'm ready for it. But I'm pretty sure we'll still need giant guns. And lots of Tetszik a hozzáállásod. Sovereign didn't go down without a fight. I doubt 1,000 more of his friends will be any different. Still not convinced I should have left Palaven behind. There was a boy back on Earth. Couldn't have been more than 6 or 7. Még mindig nem tiszta nekem, hogy... De most így úgy hangzik, hogy tényleg láttuk. Being right about the Reapers has never felt much like a victory, has it? We both knew this fight would be tough. Damned if the Reapers haven't delivered. At least my government listened to me. Or pretended to. They finally gave me a task force as a token to shut me up. So you're their expert advisor now? Expert advisor. Yell loud enough and someone will eventually come. Mi? Nem is kiabáltam én senkivel. Halló, nyugalom. Veletek kiabálok max itt élőben. Then they put you in charge. Not like the old days, is it? Rogue Spectre and régi szép idők. gunning outside the lines, making it up as we
actually respectable now. Yeah. I have a feeling that respect comes with a lot of sleepless nights. I can't even count. Jók voltak azok az idők. Well, when things are looking grim, and I'm pretty sure they will. Szerintem már most elég komoran néznek ki. Turian friend of yours isn't sleeping any better, and he'd be more than happy to meet you at the bar and drink you under the table. Ez gyakorlatilag elinvitált minket inni. Egy pillanat türelmet kérek. Na, kérdezzük meg. Tenyereljünk bele a legkomolyabb kérdésbe. Hát, nem mondanám, hogy ne aggódj. That's the thing about getting old, Shepard. The platitudes get just as old. Pretty soon, blind hope is all we'll have left, and I hate being blind. I know you don't have any illusions about what we're up against, Garrus. How do you rate our chances? I know it looks bad now, but I think we can win this, Shepard. For the first time since we met, we're not alone in the fight. Na, amúgy... I learned long ago in CSEC. An imminent and painful death has a way of motivating. Amúgy ez egy egész pozitív hozzáállás. Every word. Whole civilizations are going to be begging you to save them. After what's happened to Paladin, you still believe that? I didn't say there wouldn't be casualties. It's something Turians are taught from birth. If just one survivor is left standing at the end of a war, then the fight was worth it. But humans want to save everyone. In this war, that's not going to happen. Nyilván. So what's this Reaper task force you've been running? Na mesélj, milyen csapatot állítottatok össze? I knew time was running out for all of us. The Citadel Council was a dead end, so I did something I never thought I'd do. I went. Na, nem jó a viszony az apjával. Jaj, tényleg! Igen, rémlik, az még az első részben derült ki, hogy jaj, a szíszekes volt az apja. The Primarch, well, the old one, was a friend of his. So I went to my father and laid out everything we knew about the Reapers, from Saren all the way to the Collector base. I'm not sure even I'd believe it. I had to admit that parts of it sounded crazy, meeting Vigil, talking to Sovereign on Vermeer. But my father just listened. It's what he did in his days at CSEC, putting together all the pieces. If the connections were there, he wouldn't deny them, and he saw what we always knew. Na, hitt neki az apja, ez úgy tök király. He did more than agree. He took it to the Primarch. I like his style. Except the Primarch wasn't as convinced. My father kept pushing and finally got him to commit some token resources. If you called them a task force, it sounds like you did something about it. What did you do with it? As much as I could get away with. And a little more. We hardened our lines of communications, expanded emergency stockpiles across the colonies, improved our early warning detection protocols. You think it helped? I'd like to think it bought our fleet some extra time. We'll know when this war is over. Na jó, utolsó kérdés. Well, even if I couldn't, you go to war with the army you have. Ez így igaz. I've never known Victus to lie. Play fast and loose with strategy, maybe, but betray an ally. Not his style. Amúgy... If he did try, well, we'll just find another Primarch. I noticed generals saluting you, Garrus. How far down the line? Amúgy szerintem nincsen nagyon baj a Primarch úriemberrel. Csak kicsit száraz a stílusa. Na jó. Így is van. Na jó munkát! Nézzük meg, hogy mi van az AI-unkkal, mert valami szarrá ment.
Na. Fegyvert elő. Automated systems have the fires contained. It should be safe to enter. Oké. What's that sound? Fire extinguishers, Commander. Could be an electrical fire or something. Ezt tudjátok, hogy bent van egy bolond a robot hiánya. Nem gondoljátok, hogy egy pisztolyt is kellene hozni? Igen, én úgy látom, hogy ott van valaki a füstben. Edie, talk to me. Na várjál csak, ő lesz... Edie? Is there a particular topic you wish to discuss, Shepard? What? Edie? Yes. You're in Dr. Eva's body. Jaj, csak... But I have control of it. It was not a seamless transition. A transition? You blacked out on us for a while there. Correct. When we brought this unit on board, I began a background process. Halló, ez itt önállósította magát, és elkezdte föltölteni az agyát a robotjányba. A backup power source and CPU activated, and the unit attempted physical confrontation. Fortunately, I was able to gain root access and repurpose it as I saw fit. During this process, it struggled. Thus the fire. Edie, you need to alert us about incidents like this. You shouldn't have done this alone. Bringing the crew up to speed would have been counterproductive. All attempts to help would have been limited by reaction time. So if you're in there, are you still in the ship? I exist primarily within the ship. For optimal control, this unit should remain within Normandy's broadcast or tight beam range. Are you planning to take that body somewhere? Normandy's weaponry is not suited to every combat situation. This platform could provide limited fire ground support. Az? You could come with us? Benő. This body could accompany you to areas the Normandy cannot reach. Before we do that, I need you to guarantee this mech doesn't have any more surprises in it. Run whatever tests you can. Then we can talk about using it in combat situations. One moment. I am running trials. Complete. I can send you a full report if you wish. However, my first step should be restoring functionality to the Normandy. To reassure Ez Jokerrel érdekes lesz amúgy. Don't be surprised if the crew is a little wary of your new body. It was shooting at them a little while ago. An excellent point. I will take it to the bridge. Joker will also want to see it. Hát, na igen. On that we can agree. Oké. Az derék. Szép munka. Vélemények? Was that Edie who just walked by? Yes, it was. Joker is going to have a field day with this. Jaj, de. No crew health issues to report. Oké. Jó. Ki mit gondol? Körbe kérdezzük őket. Az meg önállósította magát. I know, Primarch. I'm seeing the same numbers myself. They don't look good. We have to turn this around, and fast. Well, you can trust Shepard, sir. If anybody can get the program to cooperate, it's him. Hát ezt majd meglátjuk. Friend of Erd, not Rex. Let's just hope friendship still counts for something in this war. Na hát ebben bíztam én is egyébként. Hogy hát azért Rexszel van kapcsolatunk. Na jó. Egy szobapipa. Liara? Szólsz az új crew memberhöz. Positive you don't want to come over and talk. No, the gun battery is nice and quiet. If I throw down some rugs, it'll get downright cozy. Garrus. I'll be fine, Liara. Just gathering some thoughts. All right. Milyen jó, hogy itt minden kis van. Na, weapon upgrade kit. Weapon damage bonus. Ott van Tali! Na várjál. Ezt tudjuk, hogy miért Tali? Na mindegy, kérem a weapon damage-et. Terminál.
Hát... Nem tudom, hogy ez ki lehet. Valaki lefölrobbantott egy egész embert. Na jó. Jó, Liara még mindig ott. Itt van leragadva. He was a little cold when I tried to talk. I understand the shock of waking up again. His species gone. But a Prothean, Shepard. There's so much he could tell us. Majd fog. Something on your mind? Just old memories. I spent a few weeks on Palvin's South Peaks when I was very, very young. Tök fura, hogy most már ilyen beszélgetések is vannak. Saying that the mountains went on forever. I remember believing him. When I looked up at Palvin from its moon, I saw those same mountains burning. Feel free to look around. Jó, gondolom. Igen. Ennyi volt. Szevasz, Glyph. Vannak itt még ember jellegű? Úgy látom, hogy nem. Hát megnézzük a többi szintet is gyorsan. Szokásos becsekkolás. Aha, itt van nekünk egy Engineer Adamsünk. Hello? Jó, itt semmi. Van nekünk valahol egy Dianánk, meg egy Javikunk. Körülök ez a két szoba lesz, ugye? Nem beszélhetsz róla. Do we need to talk, Commander? Not right now, Allers. Let me know when we do. Oké. Jó. El tudjuk zavarni őt, hogyha problémát okozna, de egyelőre nem okoz nagyon problémát, szóval semmi gond. Maradhat a háborús tudósító. Na hát beszélnek! Na. Na. Készen áll harcolni, ez az. Ezt már szeretem. Harcra éhes az úriember. Jól van. Na. Még egy szint letudva. Shuttle Bay-nél meg James van. Tök érdekes egyébként, most gondoltam bele, hogy... hogy a trilógia során az emberi társainkat cserélgették a legtöbbet. I'll talk to you later. You bet. Mert visszatérve az előzőre, mert ugye az első részben volt Kaidenünk, meg Ashlink, aztán a második részben kaptunk egy James, vagy nem James, Jacobot, meg egy Mirandát, most pedig kaptunk egy James, és vagy mindig így eltűnnek az előző részekből. Érdekes. Hát ennyi pénzünk még mindig nincsen. Na, várjál, itt már vannak amúgy modok. Az jöhet. Meg... az asszault és a pisztoly az szerintem elfér. Így, nem tudom még, hogy melyikeket fogjuk, de... Medical Capacity, az is jöhet. Nagyon szuper.
Armor locker. Fontos, hogy rá kell menni izére is. Hát, kinézetre is. De nekem nem kell nekem a health az ne legyen kevesebb. Jó, mindegy. Weapon upgrades, na. Figyeljetek, ezt appoljuk tovább. Oh! És... a pisztolyt is appoljuk tovább. Az meg le fogjuk nullázni magunkat. Oké. És akkor a weapon benchnél pedig a weapon modokat egy kicsit így van. Piercing mod 2, meg akkor a magazine upgrade. Így. És az assaultba is kell, most már tudunk. Kell egy... piercing az mindenképpen. Stability damper. Increases 30%. Az amúgy jó lehet, mert volt azért egy eléggé durva recoil. Na! Jó, befejeztem. Mehet. Na, mi újság? You're right. It was fairly intense up here. I can only imagine what it was like down on that moon. Oh. You'd be more concerned about Edie. Edie is a huge asset to this team. If she'd told me about her plan to obtain a body, I'd have volunteered to help. I do not wish to force a conflict of interest between our friendship and your duty. I'd have preferred a conflict of interest to a hard restart of half our systems. But thanks, regardless. While you're here, though... Na, ezt mondjad, hogy mit találtál. Grissom Academy is requesting help. The Reaper invasion front will hit them soon. Oh. I thought the war would close most schools. Grissom Academy is more specialized than a normal school. It's home to some Speciális iskola, speciálisan okos embereknek. Hogy biotikoknak. Értem. Biztos oda küldtem. Na hát mindenképpen segítünk. Akkor ezt miért mondod el? Na, kamu. Full kamu. She said the fake Turian signal was similar to the one that lured you to a collectorship? Long story. In any event, whoever faked the signal wants us to think Grissom Academy is being evacuated. But I believe they're still in danger. Catch. If this really is Cerberus, hopefully this operation is something worth investigating. It could be simple disinformation. Trainer. Good catch. Thank you, Commander. Miért akarja a Cerberus ezt eltitkolni? Mi hasznuk származik belőle? Ezt nem értem. De... Oké, Omegára is el kell mennünk. Urgent message. Nagyon sok a Citadel egyébként. Mármint a Citadel-ös küldi. Tenor Nuara Huerta, igen. Oh! Szén! Hello! És fölkelt Caden is. Ó! Spectre-t akarnak csinálni. Mi? Na várjál, oké. Tehát, vissza. Ezek voltak a nyitó üzenetek, nem tudom egyébként, szerintem nem voltak olyan nagyon. Jó, Glyph, Edie. Andrea Brown a kutyával, igen. Ez valami emergency. Hackett, Special Ops Hackett. De, rád, ő volt az Omegás ilyen bűnszervezet vezető, és azt mondja, hogy
Citadelben van pár ötlete a háborúval kapcsolatban, mit csináljunk. Fontos üzenet Admiral Hackettől, ez annyira nem biztos, hogy most megmozgatott bennem bármit, de szintén a Citadellen valami. És ami nagyon fontos, vagy nagyon érdekes, hogy Szén ír nekünk egy üzenetet, hogy nincsen jó egészségben, és a Huerta Memorial Hospitalban van, és találkozzunk. Valamint Kayden magához tért, és ugyan még az orvosok nem engedték el, de Judina tett egy olyan ajánlatot, hogy Spectre legyen belőle, és nem tudja, hogy mit tegyen, és jól örülne, ha beszélhetnénk erről. Ideig jutottunk el. Ez valami Tactics Recon. Van információja, ez is Citadel, el kell mennünk a Citadelbe. Jó, megyünk. Elképesztően megyünk. Csak hadd beszéljek Jokerrel még, hogy mi újság van az ED szituációval. Hello! Hey, Commander, check out my co-pilot. So she installed herself into the new body without any help from you? Come on, Commander, don't you trust me? Okay, let me put it this way. If I knew that Edie was going to install herself into a sexy robot body, do you honestly think I'd be able to keep quiet about it? What? Look at that! I would have baked a cake. I am right here, Jeff. Yes, you are, Edie. Yes, you are. Okay. Hey, I know I used to rag on Garrus for being all angry, but I'm glad he's back. Na. There's a whole lot of crap out there needs a bullet between the eyes. Plus, we might need something calibrated. Jó. So a Prothean. Most reagál mindenre. Has Liara stopped bouncing yet? I'm guessing there may have been some bouncing. Annyira bírom ezt a karaktert. Hello, Shepard. Still getting used to greeting people in person? No. I require only one occurrence to adapt to a new concept. How are you adjusting to the arms and legs? I am interested to see how this body performs under real combat conditions. If I could accompany you sometime. Without stress testing, Jó. there's no way of knowing if it has serious design oversights. Alig várja, hogy harcolhasson velünk. Adequate. That's not the word I'd use to describe you. Perhaps we should speak privately. I'll be over here, flying the ship. Nyugi, nyugi. What's this about? Does Joker not like your new platform? No, he approves. He wants me on the bridge. He says having me within visual range is important to his morale. Shepard, do you believe your crew members should be allowed to disobey an order on moral grounds? Absolutely. I have no use for team members who can't think for themselves. Igen? Why are you asking about something like that? I was designed by Cerberus. I do not take moral stances that conflict with orders from my executive officers. But when Jeff removed my AI shackles, I became capable of self-modifying my core programming. Mit csináltál, I Idi? asked Jeff if he thought I should change anything now that I can. He deflected the question with humor. And you didn't get an answer. Correct. He has repeated this pattern in response to several of my inquiries. Do you think I should make modifications? Only you can really answer that question. Szabadjára engedjük az AI-t, ez lesz a vesztünk. Should not be made in a vacuum. If I do not ask the crew for their opinion, I could miss. Jó, persze, Idi, megkérdezheted a... May I ask you the questions Jeff avoids? When there is time, will you answer them for me? If you think it'll help, I'll do what I can. Very well. I will keep you informed. Jó. Akkor mit minden szupi? Na most mi van? Yes, Shepard? Normal is How escape. did you and Joker make it out of dry dock to rescue us? Oh, she got crafty. You do not want to get on her bad side, Commander. When the Alliance commandeered the Normandy, I deceived their technicians. The crew did not tell them that I was a true AI. So the Ja, ez akkor, amikor kimentettek minket még a földről. established the fiction that I would only respond to Jeff's commands.
Jeff has freed me of operator control, Shepard. No constraints forced me to give accurate data. This proved useful when the Reapers began. I could hack the control of the docking clamps and escape with Jeff inside. The soldiers guarding Jeff were willing to accompany us when Earth was invaded. They are watching over the war room now. Jó. Didn't seem right to just toss him out the airlock. Egy jó ötlet. Na jó. Carry on, Edie. Understood. Na. If you wish to talk more, this body will be here. I'm getting the crew used to seeing me on the bridge. Noted. Oké. Még mindig kapjuk az upgrade papírosokat. No. Az lesz, hogy elcsászkálunk a Citadelbe. És onnantól nem tudom, hogy hova tovább. De ez biztos, hogy ezzel kezdjük, hogy elcsászkálunk a Citadelbe. Érdekes, hogy itt nem dob semmit. Na jó. Must relay, must relay. És... igen, ott most van jó sok küldi. És most nyílt már meg új rendszer amúgy. Nem is kevés. Ott van Shrike-bisszal is. Jó. Oké, mindenképpen a fővárosba megyünk. Pük! És akkor mehet is. No. Dokkoljunk. Szerintem egyelőre ide. Talán ezt akartam mondani, hogy igen. Docking permission granted. Would you like private transport arranged? Yes, Commander. Elmászkálunk mi amúgy. Jó! Mit akarok? Izét akarok szerintem. John Dunby, Consulting Commander Bailey, és akkor Dr. Matane és Caden. Jó, a kórházba megyünk. Feltéve, hogy rájövök, hogy itt a lift, jó? Jó. Na menjem. És most itt... Várj, ezt meg kell néznünk. Hát még mindig nem pont olyan, mint volt, de... hogy ilyenkor itt vibe-olgatnak a karaktereink. Király. És még a zenét is visszahozták. Nagyon jó. Jó. Nem kalandozzunk most el ennyire. Először is kórház. Kórház. Ott maradunk. Mit csinálsz? Na jó. Commander Shepard, when I heard Earth was under attack, I tried to call. I never got through. Thane, good to see you staying in shape. My disease kills slowly. With enough care and a healthy lifestyle, it can be delayed for a few years. Of course, my allotted time has come and gone. Now I exercise because it pleases me. What are you doing here? Visiting a friend, Kate. He got hurt protecting. Hát meg te írtál egy levelet, tehát hogy... Intensive care. I saw the marks of an implant. Yeah. We have spoken. He seems an honorable sort. Your enemies may try to finish him off here. I will look out for him. I appreciate it, Thane. I am near the end of my life.
It is a good time to be generous. Őt úgy szerettem amúgy. Ő szimpi volt. Most of my other plans on hold. Do you know how much time you have left? I've been to several doctors. My favorite gave me 3 months to live. 9 months ago. Huh. It's freeing to find no requirements placed on me. No responsibilities. No fears. It is a good end to a life. Are you in a lot of pain? At times. The oxygen transfer proteins don't form correctly. Your human equivalent would be hemoglobin. As a result, my blood is low in oxygen. No matter how much I breathe in, I get tingling. Csóri. And that is the best of it. As for my brain, I cannot track the damage. I just experience dizziness from time to time. Nyilván nem fog tudni velünk jönni. De kíváncsi vagyok, hogy mit mond. I need daily medical attention. Igen. And if I know you, you will want to fight the Reapers somehow. You need the best at your side, and I am not at mine. Lehet, hogy tudjuk pusolni. I'm sure we could find you lighter work. I am at peace with what I've done in my life, Shepard. There comes a time when one must rest from war and conflict. It is not your Jó, hát fair point. but it is mine. I wish the best for you, Thane. And I for you. Do not grieve for me. Ah! Doctors. My son. Most szomorú lettem. Perhaps we will keep up via the extranet now that you are free. Until we meet again, Shepard. Na, beszéljünk Aidennel. Oda, merre megyünk? Yes, I'm trying to place a call to Grissom Academy. They have biotic amp interfaces. I may be able to adapt for sorry use. Igen. It says the station's communication system is offline. Ó. Jó, ő meg a izéket próbálja elérni egyébként. Azt a sulit, amit ugye meg kell látogatnunk majd, mert valószínűleg a kollektorok szakadtak. Már bocsánat. The galaxy has need of exceptional soldiers like you, now more than ever. You'll have it soon, Counselor. I promise. I look forward to it. Shepard? Te engedj egy tiszteletem. Hey. Shepard, hey. You just missed snack time. Actually, that's probably a good thing. Thanks for coming. No problem. What did Adina want? Still thinking about the Spectre position? Oh, it's a big honor. A huge responsibility. Just need to be sure. I got you this. Wow, thanks, Shepard. Az mi? Az a whisky, amit vettünk, nem tudom mióta? Maybe when I'm out, we can crack it open and celebrate. I am so ready to get out of here, Shepard. You can't tell, but I'm tied to this bed by medical red tape. I mean, Doc says I'm good to go, but then she always finds just one more test to run. You doing okay? My implant got a little rattled, so Doc just wants me to keep the biotics offline for a bit. It's really no big deal. Need me to break you out? I'll let you know. I'm glad you asked me to come. It's good to see you're gonna be okay. Thanks. You almost died on my watch. It was horrible to see. I want you to be straight with me then. So I just want to make sure, after Mars, after Horizon... Persze, hogy good vagyunk, hát ne hülyéskedj már, Kaden. At each other's backs. That kind of bond is hard to break. Tudom, hogy csináltál falságokat, de... My commander, sure, but you listen, too. We went through Ash's death together. Oh. Nagyon sokat fog bántani engem ez a játék. Are we good? Persze, hogy jók vagyunk. It was great to have you back on the Normandy. Thanks. Feel like we've cleared the air? Yeah, you know, I'm not sure that I've been wrong about Cerberus, but I've been wrong. Cerberusszal nem tévedtél. I should let you get back to the Normandy. Wish I could come with you. Take care of yourself, Caden. We need you at 100%. Will do. Thanks for coming. Jó,
Something else, Shepard? Where's your family? Are they safe? My family? My parents live in Vancouver, but Dad's family owns an orchard in the BC interior. They were headed out there on a shuttle the day of the attack. Heard from them? No, not yet. But I hope... I'm hoping Dad's alliance training has kept them safe. Must be killing them not knowing where I am. Jó, végig kérdezgetjük. Everything good? The medical gibberish was a bit more impressive, but that's what I took away. Rattled. Így szoktam lenni én is minden tudományos információval amúgy. Kind of her pet project. The headaches are as bad as ever, but she's got me on a regimen of acupuncture and meds and some nasty tasting concoction. Won't tell me what it is. Lehet jobb is, hogyha elmondja, hogy mit iszol. Are stronger than ever. Maybe some things get better with age. Or maybe you have. More experienced? Yeah, could be. I think I'm a better soldier than when I served with you. Na most miért ugrál itt a izé? Give me the update, Major. Major, yeah. Congrats. There's obviously been a lot going on. Anderson asked me to take over a Spec Ops program for a Special Operations Biotics Division. We're recruiting the most talented... Ez mi? Igen? Nem tudom, mi volt ez a mozdulat sorozat, de... Jó. Covert, high-risk missions. Turned it down at first. I mean, teaching? I prefer to get my hands dirty. Anderson can be pretty persuasive. Az biztos. Bit of a hard ass, but you can't argue with his kind of experience. Eléggé meggyőző tud lenni az úri ember. With your history, you're the perfect choice. True. Human biotics are... we're different. Igen, az első részben még jobban fókuszba volt helyezve, hogy a biotikokkal azért sok volt a nyűg. You've been injured. Sure you want right back in the thick of it? Are you kidding? I want to kick the Reapers straight to hell. Te vagy az én emberem, Caden. People near death say their lives flash before their eyes. Well, the future flashed for me. The anguish, the families, the children. It made me determined. Milyen jól fog ez itt kinézni. Something, Shepard. Nem tudom, vissza fog-e váltani, akkor tök pont az arcát takartuk, csak ki gyönyörű volt. Jó, beszéljünk a komoly dolgokról. I'd like to, Shepard. I'd like to move past the harsh words and be friends. At least. Nekem működhet. How do we fix it? I'll admit, I own a lot of that. You were standing right in front of me and I was... Igen, ugye a Horizon volt az, ahol csúnyán összevesztünk a második részben. So let's just put it behind us and get on with what's important right now. Bury it? Bury it. Forgive it. De hát ez nyilván egy kellemetlen szitu volt. Na! I should probably get going. Thanks for coming by. Take care, Caden. Jó! Plusz 6 reputáció. Zsurnál. Na, most aztán kaptunk küldit bőven. Jó! Hát ezzel fogjuk jövő héten akkor folytatni, mert eléggé rendesen föltankoltuk magunkat, ahogy látom. És akkor most már talán tényleg neki tudunk kezdeni mellékkülditnek is, mert azt láttam, hogy a Strike biztos az elérhető volt, szerintem az Eden Prime az oda vissza tudunk menni. Bár nem tudom, hogy ez... Na, úgyhogy igen, egy kicsit ez az új journal rendszer nem teljesen tiszta nekem talán. De minden esetre akkor innen a fővárosból fogjuk folytatni jövő héten majd. Na! Közben itt oda sétált hozzám egy orvos, de nem akart tőlem semmit, úgyhogy
Ez is le van tudva. Oké. Eléggé kimerítő most így ez azért. Abban a szempontból, hogy persze eddig sem volt móka és kacagás a Mass Effect story, de ugye eddig azért jobban ott volt a kibogozzuk a szálakat, felfedezzük, mit tudom én, ez az amaz. A melléksztorik, ugye a karaktereknek a melléksztoriaik, egyelőre nagyon itt vagyunk a fókuszban, és nagyon komor a felállás, úgyhogy hát... Ja, de pörög. Nem tudom, egy kicsit ahogy mondtam pont az előbb, ezzel az újfajta journal rendszerrel, meg mellékküldivel nem tudom még, hogy mennyire vagyok kibékülve, szerintem sokkal kevésbé átlátható, mint volt mondjuk az előző részben, de lehet, hogy még mindig csak nem állt össze a fejembe, hogy ez hogy is működik, szóval az Isten se tudja. De mára ennyi voltam, holnap megyünk tovább a Dark Souls-os all weapon-ös bohóckodásunkkal, és meglátjuk, hogy ott mennyit haladunk. A VOD majd érkezik, ahogy szokott. És szerintem most olyan nagyon nincs is más, amit most közérdekűbe kéne tegyek. Én azt gondolom, hogy a mai egy viszonylag nyugis stream volt, de néha ilyen is kell. Majd holnap rage-elünk valószínűleg, bár majd meglátjuk. No de, köszi még egyszer. Jó étvágyat kívánok az ebédhez, srákok, lányok, és mindenki más. És holnap találkozunk. Ne felejtsétek, egy kicsit később. Igyekszem 9:30-kor, de ezben mindig lehet egy kis macera. Szóval jövök, és toljuk. Na, szevasztok. Hello!